Hát nem egy úszó játék. Peti, barát. De hogy ülsz? A buzi bombás. Peti, ne barát. Jön föl! Úgy csinálsz. Még dobom, és inkább leírik előtte. Leesett a szemegem, mi Ez vagy a az. pontja? Nem nyersz még egyszer, Ádám. Jó, már mindenki el. Anyátok, mi ez a hal? Na, nem kértem valat. Na kanyat vágja magát. Mindjárt magát öli meg. Ez az. Fejkos. Jó, akkor. Peti, komolyan Én nem haltam félsz? meg, hát még ott álltam. Mit álltál? Ott álltam a farok huszonjánál. Uszonyán. Peti! Úsz és evez! Úsz és evez! Persze a Úsz krokodil. és úsz és úsz. Pazd meg, és Végre pont megtanultam leesett. úszni.